Sziasztok! Üdvözöllek titeket újra a BL K-pop Fans YouTube csatornáján. A mai nap a Kim Porsche 2022-es tájföldi BL sorozatát hoztam el nektek. Mielőtt belekezdenénk, ha nem tetted meg, és tetszenek a videóim, kérlek iratkozzatok fel a csatornámra, és nyomjatok egy lájkot. Magyar felirattal a BL Honshop oldalán tudjátok megnézni a sorozatot. 14 epizódból és epizódonként körülbelül 60 perces részekből áll a sorozat. A második párosról fogok most beszélni. Pete karakteréről. A főcsalád testőrök vezetője. Optimista, kedves, őszinte és lojális személyiség. Porsche legjobb barátjává válik. Elsődlegesen Tankun úr testőre, de Kim nagy bizalommal van felé. A nagymamájával élt, édesapja gyerekkorában verte és boxolásra kényszerítette. Sokkal bölcsebb, mint ami ennek először látszik, mindenkiben képes meglátni a jót és megsajnálni, még akkor is, ha kegyetlenül és embertelenül bánnak vele. Vegas karakteréről. Az alárendelt család legidősebb fiúgyermeke, Kim unokatestvére. Folyamatosan Porsche próbálja megkörnyékezni és tönkretenni Kint. Apja Gan úr folyamatosan lelki és fizikai terrorban tartja. Mindent meg akar tenni, hogy megfeleljen apja elvárásainak, de sosem sikerül. Kegyetlen és hazudozó. Remekül színleli, hogy kedves, de ez csak álca. Igazából senkiben nem bízott, és mindenki csak retteg tőle, de valójában nagyon érzelmes és rengeteg lelkisebet hordoz magában. Megfelelési kényszere van, és szadista, mert csak a fájdalom az egyetlen érzelem, amiben részesült, és folyamatos elnyomás miatt az emberek fölé akar kerekedni. Porsche karakteréről. Pete legjobb barátja, Kimmel egy párt alkotnak, de az élet úgy hozza, hogy Vegasszal egy rövid időre szövetséget fognak kötni. A történet ezen szakaszában meggondolt és lojális. Kim karaktere. A Thai Gangster főcsalád leendő vezetője, unokatestvére Vegasnak és Makeunak. Porsche-sal alkotnak egy párt. Történet ezen szakaszában rájön, hogy milyen keveset tud a saját családjáról. Pete-ben bízik meg a legjobban a testvérei közül, és őt is bízza meg külön feladatokkal. Gan úr karakteréről. Az alárendelt család feje, féktelen gyűlöletet érez a főcsalád vezetője, bátyja Kornur iránt. Minden erejével azon van, hogy megdöntse a főcsaládot, és ő léphessen a helyére. Ambiciózus, kemény, szigorú, de megismerjük a végén egy olyan oldalát, amire egyáltalán nem gondolunk. Makeu karakteréről. Gan úr legkisebb gyermeke és Vegas öccse. Elkényeztetett és nagyon fiatal. Amennyit tudunk a látottak alapján, hogy jó viszonyban van Vegasszal. Ő az, aki teljes szívéből szereti a bátyját, és csak a történet legesleg végén láthatjuk, milyen jelentőséggel bír Vegas életében. A történetről. Taven hirtelen feltűnése nem volt véletlen, viszont olyan bonyodalmakhoz vezet, ahol Porsche kerül gyanúba. Vegas megszökteti Porsche-t, ekkor Kim úr Pete-et megbízza, hogy nyomozza ki, mi köze lehet az alárendelt családnak az eseményekhez, mert úgy érzi, hogy az alárendelt család, de főleg Vegas áll az egész mögött. Nem is téved nagyot. Kiderül, hogy Vegas nem megszökni segített Porsche-nak, hanem elrabolta. A főcsalád árulással gyanúsítja Vegast. Pete, amikor megtalálja a bizonyítékot Vegas ellen, lebukik, és Gan úr parancsára Vegas elmenekül egy védett házba, ahol teljesen egyedül lenne, de fogjaként magával viszi Pete-et. Kegyetlen és többször is bántalmazza fizikálisan. Amikor Gan úr hasztalannak, szégyenteljesnek nevezi és felpofozza Vegast, annyira megfenyíti Pete-et, hogy majdnem belehal az elfertőződő sebei miatt, de Vegas ezt nem hagyhatja. Teljesen egyedül van, és ő akarja eldönteni, hogy mikor lesz vége Pete életének. Meglepő módon egy nagyon figyelmes és kedves oldalát ismeri meg Pete Vegasnak, és kezd megváltozni a véleménye az erőszakos és félelmetes Vegasról. Rájön, hogy mennyire függ az apja véleményétől, és hogy meg akar felelni Gan úr elvárásainak. Pete ezt az érzést ismeri jól, és szimpátiát, együttérzést kezd érezni Vegas iránt. Vegas rájön, hogy Pete valahol mélyen magában szereti az erőszakos oldalát, és egy furcsa, de izgalmi csillogás önti el Pete szemeit. Ekkor történik meg, hogy Pete és Vegas szexelnek. De Vegas ennek ellenére sem bízik teljesen Pete-ben, és továbbra is láncon tartja, mint a háziállata lenne. Pete hiába érez zavarosan Vegas iránt, egyszerűen nem tud ezzel megküzdeni, majdnem öngyilkos is lesz, de végül csak egyedül hagyja Vegast és megszökik. Mikor visszatér a főcsaládhoz, nem meséli el, mi történt vele, és kitartotta fogva. Porsche látva Pete sérüléseit próbálja kideríteni, de Pete nem akar róla beszélni. Ezek után újabb hazugságok derülnek ki Kornurról és az állításairól. Porsche nem tudja, kiben bízhat, és újra Vegas marad az egyetlen, akivel nem bizalommal, de segítséget kap, cserébe Vegas azt kéri, hogy valahogy találkozhasson Pete-tel. Hirtelen nagyon nehézzé válik az igaz és a helyes cselekedet. A két család egymás ellen fordul, és harcba fullad a hazugságokra épített kártyavár. Értékelés.
IMBD 8,8, My Drama List 8,2. Számomra ez a sorozat 8 csillagot érdemel. Saját vélemény. A második fele volt számomra a legkedvesebb. Nem titkolom, hogy nagyon sokat vártunk Pete és Vegas párosára, és sajnos nem kaptunk olyan sokat belőle, mint Kim és Porsche kapcsolatából, de egy új dimenzióba került a történet. Nem csak Vegas Pete párosa miatt, hanem a történet alakulása miatt. A végén semmit sem tudunk elhinni, mindenben kételkedünk, és nem tudjuk, hogy a szerelem elége ahhoz, ami itt történik, és történni fog. Dinamikus, kidolgozott, összeszedett és kegyetlen. Mind fizikálisan, mind elmejátékban a második, vagy mondhatnánk az utolsó pár rész kegyetlen. Több dilemma helyzettel is szembe találjuk magunkat, hűség, család, szerelem, szeretet, féltés, önfeláldozás, értéktelenség, harag, megbocsájtás és hatalom. Minden, ami egy igazi gangster történethez kell. Annyira bravúros ez a sorozat, hogy nem lehet többet mondani róla, meg kell nézned. Könyvadaptáció alapján készült, de csak az alapok, sok minden más a sorozatban, ami szerintem csak jobbá tette a történetet. Az egyetlen negatívum, hogy a sok eseményszál miatt vannak olyan cselekmények, amikről nagyon keveset tudunk, és nem kaptunk egyértelmű választ rá, de ennyi szerintem belefér. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha szeretnétek támogatni a csatorna működését, és ennek kérésetek, hogy miről készítsek videót, azt a PayPal fiókomon keresztül megtehetitek. Legyen szép napotok! Sziasztok!